Пожалуйста. Пожалуйста. Thank you very much. Köszönöm. Nem eszünk, nem eszünk. Nem eszünk. Nem eszünk. Harmadik kézzel Ajajaj. vodkát. Ah, vodkát. Akkor én veszek egy nagyobbat. Neked mit van? 3-ig fogok számolni, azután Nazdarovie felkiáltással, jó hangosan kiáltsuk, hogy Nazdarovie! Először a vodkát kell meginni, és rá utóenni a sós kenyeret. Fontos a sorrend, nyitom a számolást. Raz, dva, tri, Na zdrowie! Ügyesek a kedves vendégek. Ennél az ősi szláv vendégforró szertartásnál a kenyér a gazdagságot szimbolizálja, aki nagyobbat tört, láthatatom. Ezután ezt nem szoktuk az elején elmondani, mert valaki elszalad a kenyérrel. A só az egészséget jelenti, a vodka meg a Covid miatt muszáj fertőtlenítenünk. Vendégeink, köszönjük, hogy itt vannak, Isten hozta önöket. Tegyék le az üres porakat ide az asztalra, és fáradjanak be. Jukit. Boldog születésnapot! Szibilyai fajta védőt, félretve Szolnokra. Én már itt születtem, 50%-osan vagyok orosz. A feleségem Kátya, Szaratovi lány, ugye a Szaratov fűtőszekrény hazája, mai napig készítik. Ő csak 3000 kilométert tett meg félresz hozzá, mint a Szolnokra. Ugye, rezsicsökkentés kereteiben választottam a feleséget. Ő 100%-osan orosz, és van egy 11 éves fiú, Bogdán, aki értelemszerűen 75%-osan orosz. Ezek az arányok szoktuk mondani, megegyeznek a vodka palack mértékeivel is. Én vagyok a fél literes, fiam a 0,75-ös, és a feleségem a literes. Orosz szokás szerint fogadtuk önöket a bejáratnál, orosz szokás szerint folytatjuk a vacsorát, sőt nem akármilyen vacsorát, ünnepi vacsorát. Úgy tudom, hogy születésnapot ünneplünk. Igen. Hölgynél, igen. Itt is ünneplünk. Itt most nem. Most nem ünneplünk? Most nem. Nem ünneplünk. Nem ünneplünk. Avasztabó ünnepelünk. Ünnepeltek? Mit ünnepeltek? Május nekem. Szülinap. Pótszülinap. Ja, május, jól megijedtem, amiről lemaradtam, mondom. A májusi születésnapot ünnepeljük akkor. Nekem januárban volt akkor. Én amikor betöltöttem az 50-et, azt mondtam, hogy minden nap születésnapot kezdve. Kész. Tehát én úgy kelek fel, hogy gyerekek. Minden nap ajándék. Igen, de ünnep. 3 vagy. Jó. Megállunk. 3 éve ünneplek folyamatosan. Nem látszik. Igen, néha kihagyom. Na, Csak egy heteteddig van. ugye asztalon zakuszkák vannak, ugye ez egy tradíció. A vendég érkezés előtt a házigazda telepakolja mindenféle finomsággal az asztalt, amit egyszerűen csak zakuszkáknak hívunk. Ugye mindenki tudja a zakuszka szó jelentését, ugye ráharapni, utóenni a vodkára, ez az zakuszka szó jelentése. Ugye gyakoroltuk is az előbb, hogy gondolkozik az orosz. Az orosz először mindig iszik, azután az italra ráeszik, ráharap, utóeszik, vagy zakusz ez ugye innen származik a zakuszka szó. Az orosz egyébként mindent zakuszkának hív, amit a vodka megívása után étel szájából vesz. Fekete kenyér, csöcsök, sósuborka, zakuszka, 3,5 millió forintos belőlakaviár, zakuszka, kész, nincs különbség, egyforma. Többit már megvásárolják. Jó? Kátya el fogja mondani, hogy milyen zakuszkákkal indítjuk a vacsorát. Fogunk természetesen ma még leveseket ajánlani, melegételeket, desszerteket, érezzék jól magukat. Здравствуйте.
Megint itt vagyok. Kácsvárgy. No, köszönjük szépen, hogy itt vagytok. Gyorsan megmondok, hogy mit fűztünk ma. Minden asztalban ilyen én kedvencem zakószka, ez a sprótos buterbrodok. Ilyen csésze van kis ráksaláta, rákos kukorica tojás, korianderes léva, sült padlizsán tigers töltött sajttal. Sült például, mint a palacsinta, marhahúsos van töltve. Ilyen piros kocka, ez granátáló kárkötő saláta, csirkémmel meg zöldségek. Meg piros kerekes forma, ez tövényigret, zétlen káposztaban krumpli. Saját tányán lehet szedni. Jó évet kívánok, приятного аппетита! Itt 3 vodka után csak oroszul lehet beszélni. Gyakoroljuk. A vodka az egyetlen ital a világon, amihez ételt ajánlunk, amihez főzünk. Egyébként mindig az ételhez szokás párosítani az italokat. Jogilag megvan a létszám, kicsit a vodka körülkerülve meg tudom állapítani. Ilyenkor mindenkit egybeszámolunk, nehogy valaki kényelmetlenül érezze magát. Ez egy nagyon fontos íratlan szabály. Ha valaki egyedül iszik, ugye lenézik, alkoholistának számít. Ha ketten isznak, akkor mi van? Alkoholistán. 2 alkoholista, így van. De ha legalább 3 összejönnek, és bőven meg vagyunk, ezért Az már szociális hívás. onnan ez egy tiszteletre még, hogy így van. Társadalmi össze, tiszteletre méltó társadalmi összejövetel. Ugye most érkeztünk Szentpétervárról, csodálatos város, mindenkinek csak ajánlom. Azért még ott is lehet találkozni az aluljáró olyan emberekkel, akik járnak és ezt mutogatják. Ki emlékszik erre, hogy mit jelent? Még 2 ember jár. Egy. Nagyon ismerős volt. Na, megvan, hallgatom. De ezt én tudtam egyébként. Ezt azért mondom, ami Szentpéterben történt, az Szentpéterben most. Sose jártam. Aha, én sose valóban, tehát így van, meg tudom erősíteni. De most tudom, hogy sosem jártott. Hogy az úr mondta, ez azt jelenti, hogy van egy üveg vodkám, 2-en már vagyunk, kell egy harmadik, és akkor csatlakozik hozzájuk egy harmadik személy, megisszák az üveg vodkát, összedobják az árát, szétmennek. Előtte se ismerték egymást, utána se találkoznak soha az életben. A másik nagyon fontos dolog, hogy a vodka fogyasztás a vacsorasztalnál. Az nem öncélú dolog, nem szórakozás, hanem munka. De most szabin vagyunk. Mindenről túl lenni, de ez munka sajnos. Ugye egy spirituális feladatról van szó. Minden egyes elfogyasztott pohár vodka megpecsételése egy jó kívánságnak, egy áldás kívánságnak, amely egy tószt formájában zajlik. Ugye az első tószt általában találkozása, viszontlátásra örömére hangzik el. A második tószt, a második vodka a szülőkről való megemlékezés. A harmadik, a legfontosabb, a jelenlévő csodálatos gyönyörű hölgyek egészségére és tiszteletére van. Ilyenkor a férfiak felállnak tiszteletük jelével a székből, a hölgyek természetesen ülve maradnak, és hát a körülöttük lévő urak vagy úr, aki vállalja, hogy köszönti a hölgyeket, összeszedi a legszebb szavakat, amiket csak tud a repertoárjából, és hát irodalmi magasságukba emelkedve nagyon-nagyon megdicséri a hölgyeket. Az uraknak profik. Milyen csodaszépek, milyen gyönyörűek a hölgyek, milyen okosak, mennyire hálásak vagyunk mi férfiak, hogy mellettünk vannak, mennyire nem tudjuk elképzelni az életünket nélkül, és hát szépüljenek, viruljanak mellettünk, és hát minden vágyunk, állunk, váljon valóra. Ennél szebbet kell mondani. Mondom, hogy miről van szó. A hölgyek szempillanatát a pillanatban fogadják a jó kívánságokat, de ők is megisszák a vodkát. Már akinek nem kötelező. A vodkáról azért beszélek sokat, mert egyrészt az orosz nemzeti italáról van szó, maga a vodka szó is orosz szó, vizecskét jelent, ezért isszák vizes pohárból. Maradjon már köztük, hogy csak 5 centeket töltök, jó, ez teljesen szabálytalan. Visszavonják az engedélyt, ugye? Addig gondolom, hogy visszaveszik. Eljut Moszkvába, amivel nem képviselem az orosz kultúrát. Oroszországban 100 g, ez a 100 g magyarul, vagyis 1 deciliter az egy mértékegység. Akkor 9 évvel ezelőtt nyitottunk, akkor próbáltuk a magyar vendégeknek ezt a 100 g-ot ajánlani, és hát mi volt a reakció? Hát ez sok, nem. Inkább megiszik 15 felest egy este, de egyszer sem 1 decit, úgyhogy ebben az egyben engedtünk, az összes többi olyan lesz, mint hogyha Oroszországban lennének.
Természetesen, ahol ünneplés van, ott a tosztok sorrendje is másképp alakul. Ugye Oroszországban az év 365 napján több mint 450 ünnep jut. Ezekben nincsenek benne a személyes ünnepek, például a születésnap. Ez egy nagyon-nagyon fontos ünnep Oroszországban. Ilyenkor a családtagok, rokonok, barátok, munkatársak szívből köszöntőket szoktak mondani, úgyhogy engedje meg, hogy én is akkor Dának is így utólag kívánok a családom nevében boldog születésnapot, és hát kaukázusi hosszú életet és szibéri egészséget is kívánok. Persze szeretnék kérni, a feleségem most rám szólt, hogy miért nem beszéltem, hogy miért olyan sok elefánt itt körülöttünk. Évekkel ezelőtt Szaratovban Kátya barátnőjétől kaptunk 2 elefántot. Ezek ilyen orosz nép viseletben vannak, aklama mintában. És hát próbáltuk letenni, de olyan kultúridegennek tűntek. Orosz bisztró, elefántok, tehát népviseletben, tehát így szépen eldugtuk itt a izére, és hát nem volt igazából jelentőség, vagy úgy éreztük, hogy nem tudunk vele mit kezdeni. És mit ad Isten, ebben az évben jelölték a Valalajka Bistrót az Elefánt nagy díjra, ez egy új gasztronómiai díj, és Kelet-Magyarországra osztották, Nyugat-Magyarországra, Budapest és Pest megyére a kategóriákat, és közönségszavazat alapján Valalajka Orosz Bistró lett az Elefánt díj, nagy díj birtokosa. Mi vagyunk Kelet-Magyarország legnépszerűbb étterme, és köszönjük szépen! Kátyával pont Szentpéterváron voltunk, és meghívtam vacsorára kedvenc ottani grúz éttermembe, amikor telefonhívást kaptunk Budapestről, ahol a kedves pár hívott minket, és a jó hírt elmondták, úgyhogy ott ünnepeltük. Andris, mondjuk, hogy egész bornap. Egész bornapot így állt, mondom, hogy innentől lától lekértük, ugyanis Balást is átkértük meg, hogy képviseljenek minket az átadásnál. Tehát tudtuk, hogy belekerültünk az első 3-ba, de ugye ott a helyszínen derült ki, hogy igazából akkor derült ki, hogy igen. Mondtam is, nekik írtuk, hogy ne búsuljatok, a harmadikak leszünk, másodikak, semmi Az aranyön is szépen csináljuk. Igen. Úgyhogy most tele vagyunk elefántokkal, ez az oka, úgyhogy... Köszönjük szépen! És jól nevel. Tessék is jelentkezik a... Van a hajdinával is. Tessék. Bors. Ilyen színes bors. Köszönöm, ennyi. Nézd, lenyúltak. Lenyúltak. A régi Szovjetunióban 15 féle vodka márka volt csak, a mai Oroszországban több mint 5000. A 15 szovjet klasszikus vodka márka egyik a Ruszkaja vodka. Ez a Szovjetunióban is egy prémium kategóriás vodkának számított, ez következik. Köszönöm. Hát akkor azt kívánjuk, hogy még nagyon sokszor köszöntsünk téged. Ваше внимание. Kedves vendégeinket is figyelmüket kérem szépen. Я вас сначала всех хочу поблагодарить, что сегодня вы выбрали нас опять. Большая вам благодарность за это. Мне всегда это очень ценно и приятно. Nagyon-nagyon nagy megtiszteltetés, és nagyon nagyra értékelem, hogy minket választottak.
valaki ismét miket választott, ma is estüket nálunk töltik, köszönet ezért önöknek. Но по традиции здесь место называется балалайка не просто так. Мы не только накрываем столы по-русски, заставляем друг кушать, тосты говорить. Только здесь в Венгрии звучит русская балалайка. Nem véletlenül hívják ezt a bistrót balalajkának, nem csak az orosz gasztróniával lehet találkozni, jó sokat enni, tosztokat mondani, vodkát inni. Azt nem mondtam. Ja? És a költői szabadság hol marad? Magyarországon ez az egyetlen hely, ahol élőben megszólal a balalajka. Я профессиональный музыкант и юрист уголовного права в одном лице. Én professzionális zenész vagyok, és büntetőjogász egy személyben. Поэтому, дорогие гости, если вам вдруг сегодня будет что-то не нравиться, подумайте, надо ли мне об этом знать. Úgyhogy kedves vendégeink, ha ma esetleg valami nem tetszett, gondolják át, hogy kell erről nekem tudnom. Самый простой с виду инструмент, деревянный, очень дорогой, 3 струны, 2 из них одинаковые. Ugye a balalajka egy egyszerű kinézetű hangszer, egyébként nagyon drága, fából készül, 3 búrja van, ebből 2 egyforma. Я играю руками пустыми, без медиатора. Puszta kezemmel játszok a hangszeren, nem használok pengetőt. Это типично мужской инструмент. Ez egy tipikus férfi hangszer. Не надо меня спрашивать, почему я выбрала. Nem kell kérdezni, miért választottam. Музыка для вас. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас я в недобрый час. Эх, не знал бы вас, не страдал бы так. Я бы прожил жизнь улыбаючи. Вы сгубили меня, очи черные, унесли навек мое счастье. Подойди ко мне, ты мне нравишься. Поцелуй меня, не нравишься. Поцелуй меня, потом я тебя, потом вместе мы расцелуемся. По обычаю петербургскому, по обычаю древнерусскому, лишь Аким не спит, пьет шампанское за любовь свою, за цыганскую. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас. Как боюсь я вас, знать увидел вас я в недобрый час. Ну а следующую песню поем все вместе. Кто не поет, тот десерт не получит. A következő dalt énekeljük együtt, aki nem énekel, nem kap desszertet. Не слышны в саду даже шум
Спросили? Ну, следующая песня. Következő Последняя dal, песня. Есть на всех языках. ez minden nyelven megvan, ez a dal. Да. Сейчас мы проверим, знаете ли вы эту песню. Most megvizsgáljuk, vagy mi van? С Magyarul. Ellenőrizzük, hogy tudja minden. Bármilyen nyelven lehet, bármilyen nyelven lehet. Ехали на дороге с бубенцами, а вдали мелькали огоньки. Как же мне, соколики, за вами душу бы развеять от тоски. Готовы? Дорогой длинною, на ночь лунною, да спеть не хочешь, что вдали звенят, да с той старинною, да с синей струнною, что по ночам так мучила меня. Так выходит, пели мы за даром, понапрасну ночь за ночью жгли. Если мы покончили со старым, той ночи эти отошли. Дорогой длинною, на ночь лунною, да не мой, кто дарит меня. Да старинною, да синей струнною, что по ночам так мучила меня. Той старинною, за семиструнною, что по ночам так мучила меня. Ча-ча-ча. Azt szeretnénk mondani a férjemmel, hogy mindenkit meghívunk egy pohár italra, aki vodkázik, annak vodkát, aki mást, az mást. És szeretnénk, hogy ez a pohár ital szóljon Andrisnak és Kátyának, és a Balalajka Bistrónak, és az Elefánt Nagy Díjnak, és nagyon sok sikert szeretnénk nekik kívánni. Nagyon szépen nevében. Hogy jött a zene? A zene ez gyerekkoromban van. 7 éves vagyok zenész. Utána játszottam egy zenekar, egy orosz zenekar, utána ott találkoztunk Andrissal itt a Magyarországon, volt egy turné, és ez a szokásos szerelem sztori volt. Azért, hogy nekem az a fontos, meg fű szakma, ez zenész vagyok. Utána fűszó. Neki a testvére végzett Szegeden zenei konzervatóriumban. Ott itt Magyarországon? Igen. Nem, én ott tanultam Oroszországon, csak 17 év. Rácsaszakon végzett, Rácsaszakon, és igen, ez egy kicsit messze áll, ahol valahol
az a jó benne, Nagyon hogy messze. Mikor mentem másodra egyetem, hogy jogegyetem, mindenki úgy nézte, hogy te biztos, hogy ide. igen, Nem, igen. de nem tudom, ez nekem jó volt. Ez teljesen más, teljesen más. Ugye azért végzünk egyetemet, hogy adjon egy szemléletet. Na mondom, hogy csak konzervatórium után ez kicsit ilyen teljesen 180 fokon, teljesen más struktúra kell, nagyon precízbe kell, az nem viszi, mint az lenne csinálva, mint akarok egyébként. És első év nagyon nehéz nekem volt. De lehet, hogy egy kicsit visszahozott a földre. Így van, igen. Ugye? Most Mert az racionálisan kell. így van, így van. Utána most pszichológuson végeztem egy alapdolog, meg egy szakma az is választottam, mint a pszichológus most. Még egy év marad, az is lesz meg egy szakma. És a pszichológia milyen irányban? Gestalt, nem tudom, az ismertek gestalt. Van ilyen módszer, elég új módszer gestaltokban. Ott is van egy alapdolog, amit mindenkinek kell tudni, és utána lehet választani. És hogyan jött az étteremnek a gondolata? Hát nehéz magyarázni, csak valami impulzus volt. Igen? Hát mindenki ellenes volt. Andris is mondta, hogy étterem szólnak. Szólnak ez. Hát minden világban volt ellen, de valahogy ez megy. 9 év. Én azt mondom, az egyik legjobb étterem, ahol én jártam. Köszönöm szépen, köszönöm, неприятно. Nagyon esik. És ez a díja, az is nem mondok, hogy fontos, az vendégek szavaztak. Mi semmi nem csináltunk. És pont volt ilyen 9 év, egy menet, mikor gondolkoztunk, hogy hát elég fáradtó ez a munka folyamatban, hogy hát nem tudom, mondom, kibírunk tovább, vagy hogy csináljuk, vagy valami változni kell, vagy valami, és én mindig kérdezem, hogy mutassak nekem, hogy mi csinálunk, vagy nem csinálunk. És ez egy ilyen úgy ment, én kaptam a választ. De nem kell változtatni, ez egy... Nem csak mondom, hogy ez a pont arra jött, mikor nekem itt volt egy kérdés, hogy csináltuk meg plusz egy most kávéárestek, meg a változt, és egyébként ment. És azt mondom, bennem volt a kérdés, hogy milyen irányba megyünk, hogy kell, vagy valami nem tudom. És ezt jött, tényleg úgy, hogy én kaptam a választ, és ezt csinálok olyan. Én nagyon hálás vagyok, tényleg minden mennek után nagyon hálás vagyok, hogy itt vagyok. Nagyon szépen köszönjük. Jövünk még. Nagyon szépen köszönjük. Спасибо. Nagyon finom minden. Спасибо. Köszönjük szépen. Azt hallottam a feleségettől, hogy te nem nagyon támogattad a kezdetekben ezt az éttermet. Mi volt ennek az oka? Nagyon egyszerűen én magam vendéglátós vagyok, tehát a szakmámat tekintve is az. És hát ez egy kemény szakma. Nagyon sok lemondással jár, az ember élete teljesen megváltozik, éjszaka dolgozik, este dolgozik, hajnalba kell, piacra megy. Tehát volt egy kényelmes életünk előtt, én előtte bor nagykereskedő voltam, éttermesek, számláknak szállítottam borokat, illetve volt itt a Szomszéd utcában egy borvár. És akkor ott boresteket szerveztünk, bortanfolyamokat, borfesztiválokat, stb. Kényelmes munka volt, és erre jött, hogy nyissunk egy orosz éttermet. Hát próbáltam finoman lebeszélni, hogy drágám, ez most jó ötletnek tűnik, de igazából nem. Na most egy feleségnek ellent mondani, főleg ha orosz, sokáig nem lehet. És akkor megvásároltuk ezt a kis üzlethelyiséget, és 2017-ben megnyitottunk 9 évvel ezelőtt. A koncepció egyszerű, orosz ételek, orosz italok, ahogy a nagymamáink készítették, édesanyáink készítették, semmit sem változtattunk meg. Ezeket az ételeket bármelyik átlagos orosz háziasszony ugyanígy elkészíti, nem magyarosítottunk rajta semmit. Ugye ezeket a hagyományokat hoztuk el, hogy egy ember elmegy egy orosz családhoz vendégségbe, ezt tapasztalja meg a vendég nálunk. Azt hallottam, hogy gondolkoztatok azon, hogy valami más is kellene mellé rakni, vagy átalakítani az éttermet. Kell ezt? Volt itt Covid
Covid járvány ide alatt, mint étterem, 7 hónapig zárva volt. Igen, ez igaz. A boltok, élelmiszerboltok viszont meg nem. És akkor beszéltünk róla, hogy nyissunk egy élelmiszerboltot. Ha már élelmiszerboltot nyitunk, nyilván orosz termékekkel kell. Tehát voltak ötletek, ugye az élet hozott olyan helyzeteket, hogy elkezdtünk gondolkodni, vagy esetleg más dolgot is vállalkozásként művelni. De én azt látom, hogy most kicsit helyre rázott minket az élet. Most vagyunk a helyünkön. Tehát ez, amit tapasztaltatok ma este, ez a mi csütörtöki, pénteki, szombati esténk. Tehát így néz ki. A családi kör. Családi kör, köszönöm szépen. És akkor sok visszajáró törzs vendéggel, új vendégekkel, köszönjük, hogy itt vagytok. És természetesen várunk vissza. Köszönjük szépen. Máskor is. Úgyhogy ezek az emberek a mi világunk. Tehát úgy gondolod, hogy most már megtaláltátok azt a közönséget, aki ide jár rendszeresen, illetve hát hallottam, hogy akár 3 hónapra előre kell foglalni helyet. Igen, a hely nagyon népszerűvé vált, és pici is. Ezért valóban érdemes asztalt foglalni, és van, aki évek óta nem tud bejutni, mert amikor neki jó, akkor itt teltház van, amikor neki jó, akkor nem vagyunk nyitva, vagy fordítva, és akkor sokan várólistán vannak valóban. Amikor megnyitottunk 2017-ben, mi egy ilyen kis menüztető helyre gondoltunk először. Tele vagyunk irodai épületekkel, bankok vannak itt. Úgy voltunk vele, hogy az ügyintéző hölgyek, van egy 20 perc ebédidejük, akkor lejönnek, és akkor gyorsan esznek valamit, és tovább mennek. És azt tapasztaltuk, hogy hozzánk az emberek ünnepelni jöttek. Az első vendégeink Veszprémből érkeztek, 75. születésnapot ünnepelni egy úriembernek, aki 3 évig korábban Moszkvában dolgozott, és a gyerekek, az unokák megszervezték neki, és akkor eljöttek konvojban. Ez nagyon jó sikerült első est volt. A következő vendégeink Kaposvárról érkeztek vonattal. Azután meg Mosó-Magyarországról érkeztek. Abszolút ez a nyugat-magyarországi vonal indult el. A Force magazin írt rólunk, kikiáltott minket Magyarország legorosabb orosz pisztolyával. Erre megindult a Rózsadom, jöttek a budai vendégek. Azután megjelentek a gasztrobloggerek, és akkor elkezdtek rólunk a rádióban beszélni, újságokban írni. Egyszer csak azt vettük észre, hogy itt van a TV2 forgat velünk, Nőklapján megjelentünk, és így tovább. Egyre több média talált meg minket, és nyilván ez megtisztelő, és a vendégek meg ugye vitték tovább a tapasztalt élményeiket, és akkor így megteltünk gyorsan. Hát mi nagyon szépen köszönjük ezt az élményt. Igazán nagyszerű élmény volt, és további sok sikert kívánunk az üzletmenethez. Köszönöm szépen. Én személyesen köszönöm szépen. Köszönöm szépen. És vodkával szabad folytatjuk az estét?